Sziasztok! Itt ülök Tikos Gergő mellett, és ez egy új podcast sorozat, amit most kezdtem el. Már sok, van egy konkrét listám, akikkel szeretnék interjút készíteni. Celebek, híresek, akik TikTokon ismertek, YouTube-on, akik spirituális üzlet és az életmód, a pénzügyi tudatosság. És pont itt vagyunk nálad a pénzügyi tudatosságnál. Gergő, léci, mesélj kicsit magadról, hogyan is építettél, és hogyan lett 172 ezer követőd a TikTokon, mivel is foglalkozol? Sziasztok! Először is nagyon szépen köszönöm a meghívást, és nagyon megtisztelő, hogy én lehetek az első ebben a formátumon, úgyhogy ez tök szuper. Én ugye jelenleg a személyes pénzügyek és befektetések oktatásával foglalkozom. Ezt úgy kell elképzelni, hogy először, amikor gondolkodtam azon, hogy mit is szeretnék csinálni, miután felmondtam az előző munkahelyemen, az jutott eszembe, hogy nagyon szívesen oktatnék a személyes pénzügyekről és a befektetésekről, mivel úgy gondoltam, hogy van elég tapasztalatom ahhoz, hogy azt át tudjam adni másoknak. Ugye ezt megelőzte egy komolyabb tanulási szakasz, amikor képzésekre jártam, ez teljesen a saját magam örömére, szórakoztatására, lehet ezt így mondani. És akkor ez egészen odáig jutott ki, hogy szerettem volna ezt a tudást átadni. És arra jöttem rá, hogy ahhoz, hogy ezt jól át tudjam adni, ahhoz érdemes lenne valamilyen kurzusos megoldást csinálni, és hogyha beszélgetünk a passzív jövedelem ötletekről, egyébként a kurzus az egy tök jó verzió erre, akkor rájöttem arra, hogy én ehhez közönséget tudjak kiépíteni, ahhoz nekem szükségem van egy platformra, ahol tudom a saját gondolataimat, ötleteimet, illetve gyakorlatilag oktatni az embereket a személyes pénzügyekre és a befektetésekre, és így találtam rá a TikTokra, ami szerintem az utóbbi években az a legdinamikusabban fejlődő platform. És akkor úgy döntöttem, hogy szeretnék oda videókat feltölteni, úgyhogy mint egy jó, hát nem is tudom, kevésbé szakértő, meg én ugye akkor már 27 éves voltam, ugye én nem vagyok ez a klasszik TikTok generáció, úgyhogy hát szégyen szemre én elvégeztem egy kurzust a TikTokról, hogy hogyan is kell azt jól használni. Aha. És akkor onnan merítettem sok-sok ötletet, hogy hogyan lehet úgy jó videókat csinálni, hogy az emberek ne felkeltse az érdeklődését. És innen jött az az ötlet, hogy érdemes lehet olyan videókat csinálni, amik úgy mesélnek el egy történetet, hogy én két szemét is alakítok egyben. És akkor ez gyakorlatilag így alakult. Ez az oldalról? Igen, ez az oldal-oldal beszélgetés, ami nagyon-nagyon jól működött a TikTokon, aminek én nagyon örültem, és tényleg én úgy láttam, hogy többek között szerintem azt a nevezik sikernek, ezt a feliratkozó számot, ezt annak köszönhetem, hogy ez nagyon jól működik a magyar piacon, kevesen csinálják egyébként, így tök jól ki tudsz tűnni az emberek közül, és igyekeztem olyan tanácsokkal kezdeni a csatornámnak az építését, amit úgy gondoltam, hogy sok embernek érdekes lehet. És egyébként érdekes, mert amikor kimentek az első ilyen igazán izgalmas videóim, utána nekem nagyon sokan mondták, hogy ja, te vagy az a repülős srác. Az első pár videóm arról szólt, hogy hogyan lehet a reptéren, meg a repülőkkel pénzvisszatérítést kapni, vagy csak valamilyen kedvezményt szerezni, és ezek tök jól mentek a TikTokon, és utána is szépen elkezdtem erre építeni, és akkor elkezdtem behozni jobban így a személyes pénzügyeket és a befektetéseket, és ebből tökre örültem neki, hogy én azt gondolom, hogy ilyen rétegben, hogy ilyen pénzügyek, meg befektetések, azért az valljuk be, hogy főleg a TikTokon, ahol nekem is az volt a feltételezésem, ugye nagyon sokan inkább csak szórakozni járnak föl, meg ilyeneket csinálnak, az úgy vettem észre, hogy ez ott tök jól működik. Úgyhogy nagyon-nagyon nagy elánnal elkezdtem építeni ezt a platformot. Szuper, szuper. Hagyj kérdezzem meg, ugye 172 ezer követőd, ezt a mai nap, most január közepét írunk, ezt te mikor kezdted pontosan? Én 2023. február közepén töltöttem fel az első videót, tehát mondhatjuk azt, hogy 11 hónap. Ez viszont pont most van a 11 hónapos évforduló napjából. Majdnem, hogy egy év alatt 172, mondjuk fél éve hány követőd volt körülbelül? Egyébként nagyon érdekes, hogy volt egy nagyon nagy íve fölfelé, és utána nagyjából stagnált. Tehát, hogy kicsit azt érzem, hogy elértem azt a szintet, amennyi embert érdekelhet ez a személyes pénzügyek és befektetések. Úgyhogy amúgy nekem ez úgy nézett ki, hogy az elején mondjuk felment így 80-100 ezerre nagyon gyorsan, tehát tényleg pár hét alatt, és utána már nagyon lassan növekedett, és így 170 ezer környékén volt így a tető. És azon nem tudtam még túllépni. Aha. Ez nagyon érdekes. Nagyon belenéztem, hogy mivel foglalkozol, hogyan, milyen videók lettek a legsikeresebbek. Engem is ez nagyon, nagyon érint, és én
az én csatornámon mindig meg szoktam kérdezni a követőimet, hogyha van egy videó, ami nagyon tetszett nekik, akkor nyomjak egy lájkot. Itt fel is írtam, láttam, hogy a csatornádon van a moneymarathon.hu website, és ott van, és a videókkal is, amik nagyon sikeres videóik, mint például a 7 legfontosabb szabály a pénzügyi tudatossághoz. Léci, mesélj már el, Léci, ilyen 2-3-at, ami számodra így a legfontosabb lehet. Ugye most ugye fiatalokról beszélünk inkább, de szerintem ez ugyanígy felnőttekre is, és ugyanígy aktuális. Jó, szóval arról a videó, hogy a 7 legfontosabb szabály a pénzügyi tudatossághoz. Aha, úgy érdekes, ugye, hogy ezt mondott még erre rácsatlakozva, hogy a fiatalok edukálásán keresztül lehet ugye ezt elérni, hogy ugye a felnőttek is majd ügyesebben tudják kezelni a pénzt, és erre például a TikTok egy tök jó platform. Hát én azt gondolom, hogy a legfontosabb pénzügyi aranyszabály, hogy mintha valaki betart, akkor már hatalmas baja nem lehet, az az, hogy mindig kevesebbet költs, mint amennyi bevételed van. Nagyon egyszerű, és szinte mindenki áthágja, mert hitelt vesz fel a drága autóra, mert kell neki a legújabb telefon, amit csak részletre tud megvenni, és akkor még lehetne így sorolni. És az is ide tartozik, mert ugyanúgy többet költök, mint amennyi bevételem van, hiszen azért veszem fel mondjuk ezt az áruhitelt. De hogyha ez valaki rendszeresen tudja tartani, hogy mindig kevesebbet költ, mint amennyi bevétele van, akkor egy idő után el fog kezdeni növekedni a bankszámlája. És lehetséges, hogy ez le kell mondani dolgokról, és ezt tudom, hogy ez nehéz. És nekem is volt, hogy ez mondjuk nem volt annyira kényelmes. Viszont ahhoz, hogy vagyon tudjon az ember építeni, és egyről a kettőre tudjon jutni, ez tök fontos. Úgyhogy én ez az elsődleges, amit megjegyeznék. A másodlagos, hogy akkor most egy kicsit átkanyarodjak a befektetésekhez, az pedig egy könyvben olvastam, még nagyon-nagyon régen, ez a Gazdapapa, Szegény Szappapa, szerintem ez nagyon sokaknak ismerős. Nagyon egyszerűen úgy szól, hogy mindig magadnak fizess először. És itt az alatt azt érti a Robert Kiyosaki, hogy már a hónap elején tegyed félre azt a pénzt, amit amúgy alapvetően befektetésekre szánnál. Ugye ez azért jó, mert így a hónap közepén nem tudod elkölteni, hanem kénytelen vagy azt befektetni, vagy csinálni vele valamit, és így biztos, hogy a jövőbeli énednek majd könnyebb lesz, mint a jelenbeli énednek. És ezért mondja, hogy fizess magadnak először, mivel magadnak fizesz, de ugye a későbbi énednek. Úgyhogy ezt a kettőt én mindenképpen megemlíteném, és akkor persze itt meg fel lehetne sorolni másokat, amik megjelennek akár ebben a videóban és cikkben is. De én azt gondolom, hogy ezek azok az alapok, amikre, hogyha valaki építkezik, akkor már hatalmas baja nem lehet. És akkor lehet elkezdeni gondolkozni, hogy vésztartalékot építsen ki valaki, vagy növelje a bevételeit. Innentől már az elég sok mindenfelé el tudunk kiágazni. Szuper. Ezt tudod, hogy most elfelejtettem, hogy tudod, hogy hányan nézték meg ezt a videódat? Hárman. Azt hiszem, ilyen 170-200, ez nagyon sok ember volt, aki ezt látta. Egy másik téma, ami engem nagyon megérintett, hogy a 23 passzív jövedelem ötlet, amit felsorolsz, ha számodra a 2-3, szintén a 2-3 legfontosabb passzív jövedelem ötletet, amit megosztottál ebben a videóban. Hát én, számomra a legközelebb az online kurzusok állnak. Ugye ezt én is csinálom, ez egyszerűen azért van, mert az egy olyan termék, ami nem jár változó költséggel, tehát hogyha én eladom a kurzusomat 100 embernek, az nekem ugyanannyiba kerül, mint hogyha 10-nek adom el. Tehát nincs vele változó költségem, tehát nem lesz drágább. Ez az egyik ok, és azért lehet nagyon működhet nagyon jó a passzív jövedelemként, mert egyszer kell megcsinálni ezt a kurzust, és onnantól kezdve, és igazából ez bármilyen más ilyen digitális termékre igaz lehet. Tehát lehet akár ez egy fotó, azt is sokan csinálják, ilyen stock fotókat csinálnak, vagy stock videókat is csinálnak most már, lehet ez egy zene is, amit utána jogdíjakért eladsz. A lényeg az, hogy egy olyan digitális termék, amit utána úgy tudsz eladni, hogy ez neked nem kerül pénzbe. Ez az egyik kedvencem. Értelemszerűen itt mögé kell tenni valamit, ami által oda találnak az emberek. Ezt meg lehet csinálni úgy, hogy mondjuk valaki tartalmat csinál, mint én, de meg lehet csinálni mondjuk hirdetésekkel is, tök egyszerűen, hogy azokra, akiket én úgy gondolom, hogy a célcsoport, azokat becélzom, és akkor ők megveszik az én termékemet. Szóval szerintem ez egy tök jó módszer tud lenni. Hát a klasszikus azok a befektetések, azt szintén passzív jövedelemként tudjuk azonosítani, hogy az a nagy kihívás, és ez a passzív jövedelem, ez nagyon-nagyon jól hangzik, de a gyakorlatban olyan nincs, hogy nem csinálok semmit, és nincs pénzem, és jön a bevétel. Tehát ilyen nem létezik. Tehát vagy... Igen, majdnem. De is felépítettél ugye valamit, igen. És abban nagyon sok időd és munkád volt. 10 év, és igen. Na hát igen, és ez, tehát hogy azt mondom, hogyha már felépítetted, akkor van.
viszont hogyha még nincs felépítve, akkor bele kell tenni, és biztos vagyok benne, hogy te is a vérverejtéket, a rengeteg munkát, elképzelés, víziót, azt mind, és a kockázatot, azt mind bele kellett neked is ugye tenned. Igen. És amit amúgy még akartam mondani, és ez így ugye kapcsolódik, mondjuk, hogyha valakinek van nagy tőkéje, akkor tud mondjuk, amit mondjuk te is nagyjából szoktál csinálni, ugye az Airbnb, vagy sima lakáskiadás hosszú távra, szóval ezért is nagyon klasszikus. Az Airbnb az kevésbé passzív szerintem, kivéve akkor, hogyha ezt ki tudod szervezni, uh-huh. viszont mondjuk egy hosszú távú lakáskiadás az egy passzív jövedelem tud lenni, uh-huh. de van egy jó bérlőd, aki mondjuk nem kivogat minden nap, hogy néha baja van, akkor értelemszerűen az tud egy, szintén egy passzív jövedelem lenni. És akkor persze most itt rámehetünk arra, hogy valaki céget épít, és annak az osztalékjából él meg, az is tud passzív jövedelem lenni. De ahhoz kellett előtte 5-10 év, mint akár nálad, hogy azt én felépítsem, és utána lesz az passzív jövedelem. Tehát, hogy ezt a passzív jövedelmet szerintem nagyon érdemes így helyre rakni, hogy ez jól hangzik, de ez nem úgy van, hogy ha passzív jövedelmet akarok, akkor holnap eldöntöm, hogy akarok, és akkor lesz, hanem úgy van, hogy akkor azt meg kell tervezni, ki kell gondolni, ki kell találni, hogy tőke kell hozzá, sok munka kell hozzá, és utána lehet ezt tovább építeni. Úgyhogy, de nekem a kedvencem egyébként a digitális termékeknek az értékesítése, és azon kívül pedig a befektetések. Osztalék, állampapírkamat, értelemszerűen lakás, meg még lehetne sorolni, hogy kinek mi az, ami belefér, és mi az, ami szimpatikus. Innentől már elég széles a játéktér. Én teljesen egyetértek veled az online digitális termék. Uh-huh. Nekem van egy Airbnb tanfolyam, egy online egy kurzus, ez 29.000 forint, és akkor ott van 10 mini videóból áll, hogy akkor hogyan kezdjed el, milyen kerületekben lehet elkezdeni az Airbnb-t, értékesítés, a minősítés, a szálláshely, az egyéb szálláshely minősítése, és nekem a legsikeresebb, ami az online, kötőjel offline, azok a videók, ahol megvan az online része, és ugyanakkor az én hozzáadok még egy plusz 4 órás offline anyagot, amit mondjuk 2 vagy 4 havonta tartok, és akkor be tudnak online csatlakozni live a tanfolyamon. Uh-huh. És akkor ezek igen nagyon sikeresek voltak. Szóval ezzel teljesen egyetértek veled. Ezek a mai digitális világban ezek mennek a legjobban. Igen, igen. Van a legjobb spórolási tippek, erről is engem kicsit mosolyogtam, mert én körülbelül 10 éven keresztül majdnem egy fillért se költöttem magamra, nem költöttem sokat magamra, szóval utaztam évi 2-3-szor, de azon kívül nem költöttem ruhára, szinte semmire. És hogy itt mosolyogtam egyet, mesélj már Léci, hogy neked mondjuk itt is a kettő legfontosabb, uh-huh. vagy amit mondjuk a videókban, amit mások visszajeleztek, hogy szerintük mi volt az, ami a legjobb spórolási tippek. Aha. Ugye itt először is azzal akarnám kezdeni, hogy a spórolás az alapvetően szerintem Magyarországon egy olyan szó, amit utálok. Nem akarok spórolni, én jól akarok élni. És én pont emiatt egy olyan tippel készültem ide most, ami szerintem nem feltétlenül jár azzal, hogy valaki spóroljon, viszont a nap végén jobban fog járni, ez pedig az árérték alapú vásárlás. Erre is van egyébként videóm, és azért is ezt hozom, mert az nagyon jót ment, tehát az nagyon sokakat érdekelt. Az arról szólt, hogy van egy vizet szeretnék vásárolni. Ugye bemegyek a boltba, és mondjuk egy ilyen fél literes víz, nem tudom, 150 forintba kerül, nem tudom most mennyibe kerül, legyen 150 forint. Viszont, hogyha mondjuk ide a szomszédos párba mennék le, vagy bármilyen boltért, hát ez ki kell, vagy sikolni. Tehát, hogy a szomszéd boltba mennék le egy üveg vízért, akkor nekem az most nem ér 150 forintot. Hiszen itt vagyok, ezen a nagyon kellemes irodában, és el tudok menni, és tudok tölteni magamnak vizet. Innentől kezdve nekem az a víz, ez nekem nem ér 150 forintot, hanem az nekem mondjuk ér, nem tudom, 0,1 forintot, 0,3-at, nem tudom, most mennyibe kerül egy pohár víz, konkrétan. Aha. De hogy amit akarok ezzel mondani, hogy mindig érdemes azt átgondolni, hogy az adott termék vagy szolgáltatás mennyibe kerül, és nekem mekkora értéket ad az. Uh-huh. És ezt értelemszerűen a legkönnyebben szerintem úgy lehet átgondolni, hogyha valaki megnézi, hogy egy nagyon hasonló termék, hogy ezt a közgazdászok helyettesítő terméknek hívják, az mennyibe kerülne. Uh-huh. Tehát mondjuk adott esetben, mondjuk a víznél az egy tök jó példa, hogy a itt nekem az effektív ingyen van, viszont ott lent a boltba pénzbe került. Tehát akkor értelemszerűen nem fogom megvenni. De mondjuk, hogyha elmegyek a sivatagba, és mondjuk 3 órája sétálok, és szomjazom,
akkor biztos, hogy nekem nem 150 forintot fog érni egy víz, hanem 10 000-et, de akár 100 000-et is, hogyha mondjuk ott tartok. Uh-huh. És akkor persze most el lehet menni oda, és az is nekem ide tartozik az árérték alapú vásárláshoz, hogy mondjuk ott van 3 termék, van egy saját márkás, ami mondjuk a boltnak a saját márkája, van egy márkás, amit látok a reklámokban, meg van egy, ami mondjuk a luxus terméke, mondjuk legyen ez Liszt, nem tudom, van egy luxus Liszt, legyen. Legyen, mondjuk ezt. Van, és akkor értelemszerűen el kell döntenem, hogy nekem ezek közül melyik a jó. És ugye mondjuk a legjobb verzió az, hogy kipróbálom mind a 3-at, és utána eldöntöm, hogy nekem melyik a leginkább megfelelő. Uh-huh. És ugye általában az van, hogy a saját márkás az kerül mondjuk 100 forintba, ami pedig van mögött, hogy a marketing teljesítmény a 150-be, de az nem feltétlenül azért kerül 150-be, mert annyival jobb az a termék, hanem azért, mert el kell költeni a marketingre, mert hogy megláttam ugye a tévében, és az drága, vagy akár mondjuk a luxus terméknél lehetséges, hogy ez már annyival jobb. Nagyon jó kérdés, de ilyenkor össze tudom hasonlítani, hogy mondjuk ez 100 forint, ez 500 forint, nekem 5-ször jobb, többet ére mondjuk az a termék. És ez szerintem tök fontos, hogy mindenki átgondolja magában, minden egyes vásárlási döntésnél, soknak tűnik, de amikor az ember ezt meggyakorolja, akkor tök egyszerűen megy, és ez alapján válogat a boltba. Uh-huh. Úgyhogy nekem ez egy spórolási tippem, és még egyet hozok, mert szerintem az tök jó, az pedig az, hogyha van egy költségvetésem, és tudom azt, hogy mire mennyi pénzt költök, akkor utólag meg tudom nézni, hogy mire mennyit költöttem. És akkor utólag meg tudom mondani, hogy hú, hát azért nagyon sok, hogy nem tudom, 120 000 forintot költöttem éttermekre, mert ott szembesülök vele, hiszen amikor minden nap megyek a nem tudom vacsorázni, akkor nem tűnik fel a 3-4 000-es tranzakciókból, vagy nem tudom, 5-10 000-es tranzakciókból, hogy úristen, ez hogy összeadódik. És akkor értelemszerűen ilyenkor látom, szembesülök vele, és tudok hozni egy döntést, hogy mostantól csak heti 2-szer járok vacsorázni, és spóroltam, nem tudom, 80 000 forintot. Az átlagnál szerintem nem ez a legnagyobb tétel, de hogy logika ugyanígy igaz, tehát hogyha valaki sokat jár el, nem tudom, szórakozni, és nagyon sokat költ bármire, ugyanúgy meg tudja hozni ezt a döntést. És ez lehet egy olyan dolog, ami neki fontos, akkor értem szerint költsön rá, viszont ha neki nem annyira fontos, hanem csak úgy egyszerű vagy kényelmes, akkor lehet, hogy átgondolhatja, hogy tud vele sokat spórolni, és mondjuk vagy elkölti egy olyan dologra, ami neki fontosabb, vagy pedig egyszerűen megtartja és befekteti, ami talán egy jobb vagyonépítő elem. És akkor még van egyébként itt is, szerintem itt is van vagy 20 ilyen spórolási tippem, így nem tudom, egy csomó mindenre, de szerintem ez a két legfontosabb, amire érdemes így figyelni. Aha. Szerinted a fiataloknak hány százaléka figyel ezekre a spórolási tippekre? Akik nem hallgatják a videódat, körülbelül szerinted? Ugye ez nagyon nehéz, mert ez nem trendi. Tehát, hogy nagyon nehéz, mert én is fiatal voltam, senki sem mondta azt, hogy trendi és menő az, hogy valaki figyel arra, hogy mennyit költ. Az volt a menő gyerek, aki sokat költött. Ez így van. És ugye ez tök nehéz ezt így átütni, és általában még lehet még különcnek is tekintik, tudod, aki így csinálja. Jó. Én azt gondolom, hogy nem tudom, hogyan lehet ezt elérni. Én igyekszem azáltal, hogy kicsit talán tudok szólni a fiataloknak, hisz még talán még én is nagyjából az vagyok, de nagyon nehéz azt elérni, hogy ez, nem tudom, menő legyen erre figyelni. És majd később fog ez visszajönni. Tehát ez viszont tök fontos, hogy az a 16 éves, aki mondjuk ezeket követi, ezeket a szabályokat, és folyamatosan félretesz és befektet, ő lesz az, aki 26 éves korában azt mondja, hogy nem tudom, veszek magamnak egy lakást, meg kedvem van hozzá, és van rá pénzem. Uh-huh. És ez egy nagyon nagy különbség. És így akkor fognak ezek kijönni szerintem. Igen. Gergő, egy utolsó kérdés. 2024, te milyen tanácsot adnál a mostani fiataloknak és idősebbeknek, felnőtteknek, fiataloknak, hogy mikre kell figyelnie, egy-két dologra, amire kell gazdaságilag, anyagilag figyelni 2024-ben? Aha. Hát mindenképpen azzal kezdeném, hogy valószínűleg csökkenő inflációval fogunk találkozni, és ezáltal lehetséges, hogy lesz egy bízunk benne, hogy lesz egy gazdasági fellendülés, nem is hatalmas, de valami kis konjunktúrába belemeltünk, tehát hogy lesz valamilyen előrelépés. Ezáltal én azt gondolom, hogy talán a helyzet egyszerűbb lesz, mint mondjuk az utóbbi 2 évben volt, mondjuk így infláció, kiadások, stb. Kapcsán, akár én több esetben láttam árcsökkenést is, ami szerintem tök jó. Ezáltal, és erre nagyon felhívnám az emberek figyelmét, hogy ugyanazt a nyomás viszont ne engedjék el, hogy a pénzzel, ami áll csak a bankszámlán, kezdeni kell valamit. Tehát amikor mondjuk ilyen 2-3% volt az infláció, akkor nagyon sokan nem foglalkoztak ezzel, mert hát most minek. Amikor 20% volt, akkor persze mindenki kereste, hogy úristen, mit csinálják a pénzemmel. Yeah. Viszont egy 5%-os inflációs környezetben, vagy egy 8%-osban is
és a 2%-osban is, be kell fektetni a pénzt azt, amit nem használunk. Vagy ha valaki nem nagyon kockázatvállaló, válaszol alacsony kockázatú termékeket. Szerintem ez nagyon fontos. Uh-huh. Ezen kívül nagyon érdekes lesz 2024, rengeteg választás lesz, amihez kapcsolódhatnak izgalmak sok országban. Értelemszerűen ez befolyásolhatja a gazdaságoknak a változását is, elég sok sajnos ilyen lokális probléma is van a világban, akár Tájván, vagy ott a közel-keleti problémák, Ukrajna, uh-huh. és hát nagyon bízom benne, mint ahogy gondolom, a legtöbben ezek jól megoldódnak, és nem lesznek belőle nagyobb problémák, de az biztos, hogy továbbra is nekem egy nagyon fontos üzenetem, hogy mindenki rendelkezzen a saját kiadásainak megfelelően 3-6 havi vésztartalékkal, mert hogyha bármi van, akkor tudjon mihez nyúlni, és alapból van egy ilyen biztonsági érzet, akkor szerintem az emberben. Úgyhogy szerintem ezeket üzenném így nagyjából. Jó, jó. Hát nagyon köszönöm, hogy ezeket a fontos, hasznos infókat átadtad nekünk a mai nap. Aki Tikos Gergőt szeretné követni TikTokon, vicces és a Tikos és a TikTok, ugye benne is van az első három betű. Hogyan Tikos Gergőként? Megtalálnak, úgyis meg Gergő pénzügyek néven is megtalálnak. És egyébként ezt már kaptam meg, hogy azt hitték, hogy a Tikos, TikTokos, hogy ez így összekapcsolódik, de mondtam, hogy nem, ez a nevem, hogy Tikos Gergő. Igen, én is először azt hittem, hogy, igen, hogy valami vicc, hogy akkor a nevedet átcserélted Tikosnak. Meg ugye a moneymarathon.hu, ugye angolosan moneymarathonhával.hu-n meg tudnak találni téged. Még egyszer nagyon köszönöm, és hogy minél több minőségi videókat tudjunk felrakni, léci, iratkozzatok fel, remélem tetszett ez a videó, és nyugodtan írjatok kommenteket, ha vannak bármi kérdések még pluszban Gergőtől vagy tőlem, a 7 legfontosabb szabály a pénzügyi tudatossághoz, passzív jövedelmi tippek, ötletek, akkor iratkozzatok fel, írjatok le. Köszi szépen! Köszi. Én is köszi. Sziasztok! Sziasztok!